Amiről beszélni szeretnék, az a HFC Technics passzív fizikai infrastruktúrát érintő fejlesztései, jelen és a közeljövő termékei, különös tekintettel az itt látható termékre, SLC névre hallgat, különösebb tudományos hátteret nem kellene név mögé keríteni, simple, low cost, tehát egy egyszerű, költséghatékony termékről van szó. A fejlesztési tevékenységünkről néhány szót. Alapvetően két jól elkülöníthető részre tudjuk osztani ezt a tevékenységet. Az egyik, amit partnerek bevonásával végzünk, nagyon egyszerű okból ezek bonyolultabb, szofisztikáltabb termékek, amiket nem csak Magyarországon, hanem az egész, mondjuk úgy az unión belül szándékozunk forgalmazni. Ez az egyik fejlesztési kategóriánk. A másik pedig egy önálló fejlesztési kategória, itt természetesen egyszerűbb termékekről van szó, amit költséghatékonyan, teljesen saját erőforrásból is elő tudunk állítani. Nézzük meg először ezt a partner segítséggel, partner bevonással történő fejlesztési tevékenységet. A partnernek hívom, de alapvetően nem titok, hogy a Telesztéről van szó, hiszen az itt látható ábrát is tőlük kölcsönöztem. Beszélnék egy picit a lehetőségekről és a problémákról is ezen a területtel kapcsolatban. A Teleste viszonylag új szereplő a passzív infrastruktúra világában. Van egy bevett termékfejlesztési gyakorlatuk, aminek ez a kis folyamatábra mutatja a lényegét, ügyféligények, ő arra lefejlesztenek egy terméket, 3D nyomtatást bemutatják az ügyfélnek, és ha minden remek, akkor elkezdik a sorozatgyártást. Ez egy viszonylag sikeres tevékenység a Telesztén belül, viszont egészen egyszerű termékekről van szó. Fali végződőszerelvények a nappaliba, és fali dobozok, egyebek. Olyanok, ahol ez a termékfejlesztési kör gyakorlatilag egy lépcsős folyamat. Mert egyszerű a specifikáció, egyszerű a termék, értelemszerűen első lépésben lehet jóvá fejleszteni a dolgot. Ebbe a tevékenységi körbe kapcsolódtunk be, mint HFC, azzal a közös megegyezéssel, hogy nagyságrendekkel komplikáltabb termékeket fogunk részükre fejleszteni. És itt adódik az a probléma, amit itt alul próbáltam megfogalmazni, hogy komplex termékek esetén ez már nem egy lépcsős folyamat. Itt már prototípus, termékbemutatás, visszajelzés, ügyfélprobléma, újrafejlesztés, stb. Tehát az egész bizonyos esetekben kezd egy ilyen vége láthatatlan körré válni, amiből úgy gondoltuk, hogy úgy fogunk, vagy tudunk kilépni, bízva abban, hogy ez a folyamat előbb-utóbb eredményre vezet, hogy elindítunk egy saját fejlesztési területet is, egyszerűbb termékekkel, amelyeknek a teljes termékgondozását a piaci megjelenésig saját erőforrásból tudjuk biztosítani. Mielőtt erre rátérnénk, erről szeretnék majd egy picit részletesebben beszélni a végén, nézzük meg azokat a termékeket, amiket ezzel a bizonyos partneri együttműködéssel gyártunk. Az első termék, ez egy úgynevezett csomóponti kötésszerelvény FTTH hálózatok részére, nem előfizetői bekapcsolás, ez a hálózat belsejében található még inkább. A célja az, hogy egy gerinchálózati irányt 4, 5, 6, 8, 10, 12 irányra szétosztjon. Első lépcsős osztókat helyezzünk el, ha éppen arra van szükség. Egy kötéslezáró szerelvény, gearbox szigeteléssel, természetesen IP68-as védettséggel, nem akarunk semmilyen megkötést a telepíthetőség tekintetében, és hát itt viszonylag jó készültségi fokkal bíró termék, itt igazából ügyfél döntés, volumenfelmérés szükséges ahhoz, hogy ezt gyakorlatilag záros határidőn belül sorozatgyártásra éretté tegyük és elkezdjük a gyártását. A másik termék, ennek egy továbbfejlesztett változata, tően Nagy-Britanniában ügyfélek által generált igény, az előbb látott kötésnek egy középső bővítő elemmel kiegészített változata, aminek a fejlesztési indoka a következő. Ennek a terméknek képesnek kell lenni utcai kabinetek, FTTH utcai kabinetek kiváltására, föld alá vitelére, történelmi városrészek, ahol a városkép nem engedi a különböző földfelszíni létesítmények telepítését.
Ennek a szerelvénynek a lényege, hogy akár egy 190-200 végpontos utcai kabinetet, csatlakozóval előszerelt utcai kabinetet szétosztva 3-4 darab szomszédos alépítmény megszakító létesítménybe elhelyezve, megtartva ugyanúgy a csatlakozási interfészt, levigyük akár föld alatti létesítménybe. Itt látható kétfajta belső megoldás. A jobb oldalival kezdeném. Ez egy 48 darab minikábel végződtetésére alkalmas, 6 darab 1/8-as oszlót tartalmazó leágazó szerelvény, értelemszerűen 48 darab ügyfél közvetlen bekapcsolására. Itt többfajta variációnk létezik erre a célra. Ez az a típusú változat, amikor a 48 darab bejövő minicső egy belső blokkban fizikailag végződtetve van, a befújt feruléval, csatlakozó feruléval előszerelt, befújt leágazó kábelek csatlakozóháza már a kötéstéren belül kerül felpattintásra a minikábelre, és úgy van csatlakoztatva az optikai oszlókra. Ennek létezik egy kábelátvezetés szigetelő gélblokkjának egy módosított változata, mert van olyan ügyfél, aki nem akarja bevinni a minicsöveit a kötésszerelvénybe, hanem azt egy külön mechanikai kereten, a kötéstéren kívül szándékozik végződtetni, és csak a kábeleit akarja a kötésbe bevinni. Ebben az esetben ezt a szegmentált gélblokkot javasoljuk, ahol minden egyes kis vágatba kiemelve ezt a kis háromszög alapú gélblokkot, szépen egyesével tudjuk bővítgetni a újabb és újabb érkező ügyfeleink bekapcsolását. Miért alkalmas ez, hiszen látjuk, hogy a kapacitása csak 48 csatlakozó, miért alkalmas az utcai kabinet kiváltására? Egy több száz szálas utcai kabinetből direkt előfizetői elérést nem csinálunk, legalábbis nagyon nem érdemes csinálni, mert egy társasházi övezetben, egy családi házas övezetben olyan irgalmatlan hosszú, átlagos előfizetői leágazó kábel hosszak adódnának egy ilyen nagy kapacitású csomópontból, hogy az az egész létesítés költségét, tipikusan az egy előfizetőre jutó hálózatépítés költségét az egekbe emelni. Tehát amikor nagy kapacitású utcai kabinetbe gondolkodik valaki, akkor általában a kabinet mögött még egy második szint van, egy ilyen kisméretű utcai kis elosztó valamik. Horvátország egy tipikus példa az ilyen típusú hálózatokra. Annak érdekében, hogy az előfizetői hosszakat, az átlagos előfizetői leágazó kábel hosszakat egy elfogadható tartományba tudjuk tartani. Na most, ez a kötés így gyakorlatilag ezt a két lépcsős utcai kabinet megoldást viszi le a föld alá, és egy gyakorlatilag egy főkábelre felhúzott kötésszerelvény sort hoz létre, 48-as leágazó kábeles csoportosítással. A bal oldalról csak nagyon röviden, mert ez egy eléggé specifikus szerelvény. Itt egy csatlakozó panelt látunk 12 darab leágazó kábel indításával, 12 szálas MPO csatlakozóval. Nem igazán FTTH célzatú, itt igazából a gyors létesíthetőség, a csomópont gyors kialakítása lehetősége a fő szempont. Másik termék, amit még partneri együttműködésben készítünk, ez egy előfizetői leágazó szerelvény lenne. Tehát az a kis kötésszerelvény, ami mondjuk egy légkábeles hálózatnál az oszlopokon található, amiből közvetlenül indítjuk az előfizetői leágazó kábeleket. A kialakítás annyiban különbözik, hogy ilyen kis csatlakozó kamrákat használunk. Minden egyes csatlakozó kamra önállóan IP68-as szigeteléssel rendelkezik. Tehát egy ilyen 4 kábeles leágazó szerelvény 4 darab önállóan szigetelt csatlakozókamrát tartalmaz, amellett természetesen, hogy az egész kötéstér is IP68-as szigeteléssel bír. A lényeg az, hogyha bármilyen meghibásodás, rongálás, mechanikai sérülés, vagy éppen valamilyen szerelési hiba miatt egy csatlakozás lezárása problémás, soha nem az egész kötéstér sérül, veszíti el az IP68-as védettségét, hanem mindig csak az az egy csatlakozó, ahol a hiba történt. Mivel ezek hermetikusan a szomszédos kamráktól és a kötéstértől is szigetelten el vannak választva.
Itt már érződik az, hogy minek az alternatívája ez a termék, ez az úgynevezett hardened connectivity, tehát a szigetelt kültéri csatlakozások, optikai csatlakozásoknak az alternatívája, és miért gondoltuk, hogy alternatívát kell ezen a területen nyújtani? Tudom, Magyarországon nem olyan népszerű ez a hardened connectivity megoldás, mert az ára az annyi, amennyi. Ugyanis azok a csatlakozó adapter és a kötésoldali pigtail 8-9 euró körül mozog per csatlakozás. Ebben az esetben, ha a szigetelő burkolatot, a kamrát a kötésben alakítjuk ki, akkor sima beltéri csatlakozókat tudunk használni. Azaz a 6-8 eurós csatlakozás helyett egy 1,5 eurós normál SCAPC csatlakozót tudunk használni, 4-5 eurós megtakarítás leágazásonként. Ez lenne a terméknek a lényege. A következő termék ennek egy alternatív megoldása, abban az ideális hálózat típusban működik, amikor a társasházi felszállókábelezés tulajdoni köre elválik az alaphálózat tulajdonosi körtől. Az alaphálózat a szolgáltatók tulajdona, akár több szolgáltató sajnálatos módon párhuzamosan egymásra épített hálózata ér el egy társasházhoz, ahol a társasházi felszállókábelezés már a társasház üzemeltető tulajdonos tulajdona. Tudom, ez nálunk nem egy bevett gyakorlat, de ebben az esetben az ingatlanfejlesztő nem szereti azt, hogy a 4 odaérkező szolgáltató mindenki felrakja a kis maga végződő dobozát egymás mellé szépen sorba, és akkor ott majd amelyik ügyfél, amelyiket választ, be van kötve. Szeretné ezt egy viszonylag kompakt, egységes fizikai formátumban kezelni. Így az előbb látott terméket továbbfejlesztettük olyan módon, hogy minden egyes csatlakozó kamra alatt egy önállóan használható kábelvégződtető, szálhegesztés tartó modul található. Erről a modulról, ezt most együtt kell képzelni az előbb látott termékkel, minden egyes ilyen kis modul fölött található az a csatlakozó kamra, amit előbb láttunk, az egyedi zárásával, stb. A lényeg a terméknek pedig az, hogy a 4 egymástól független szolgáltató egy fizikai egységbe érkezik a társasházhoz, de önállóan 4 egymástól függetlenül kezelhető fizikai blokkban tud dolgozni. Tehát a 4 szolgáltató végződik, amelyiket választja az ügyfél, vagy amelyiket választja az ügyfél, annak a kamráját felnyitja, és azhoz csatlakozik. Fontos még megemlíteni, hogy a legelőször említett csomóponti kötésünknek létezik egy egyszerűsített változata, ami viszont a közeljövőben már elérhetővé válik részünkről. Az IP68-as védettséget idézőjelben lebutítottuk IP65-ös védettségre, tehát föld feletti alkalmazások számára a különböző itt látható módosításokkal, csúnya szó, de egyszerűsítésekkel. Ez a termék elérhető lesz már a jövő év elején. A részünkről igyekszünk erre egy igazán versenyképes árat alkotni. Ezek voltak a partneri együttműködés termékei. Most néhány szlájd erejéig beszéljünk arról a termékről, amit teljesen saját hatáskörben készítünk, és ami szintén valószínűleg nagyon záros határidőn belül piacra vihető. Az SLC kötésszerelvény. Ennek a terméknek a megfogalmazásánál, hogyha a műszaki tartalmat összevetjük az árral, egy nagyon értékarányos terméket hozzunk. Szeretnénk ebből minél többet értékesíteni, természetesen emiatt a puszta árszint sem lehet magas, tehát ezt a terméket mi egy ilyen 25-30 eurós ársávban szándékozzuk belőni. Látni fogjuk a műszaki tartalmat, és akkor össze lehet vetni, hogy ez a bizonyos értékarányosság mennyire állja meg a helyét. IP68-as szerelvény, a felhasználási köre föld alatti, föld feletti hálózatok esetében használható inline szerkezetben, tehát a főkábel be, főkábel a másik oldalon ki, vagy úgynevezett búra
vagy BAT konstrukció keretében, ahol egy oldalról kábelezzük a kötésszerelvényt, és a másik oldalán csak egy passzív lezárás kap a szerelvény. Illetve, mivel minden egyes lépés saját, mondjuk úgy házon belül van, nagyon egyszerűen tudunk például alapanyagot váltani a termék esetében. Tehát egy kültéri hálózatban tervezett kötésszerelvényből nagyon könnyen tudunk beltéri felhasználású szerelvényt készíteni, tehát maga a szerelvény kialakítása olyan, hogy könnyen alkalmas legyen beltéri, például társasházi felszállókábelezés épületi elosztókötéseként, illetve szinti leágazókötési alkalmazásra. Ezekben az esetekben alapanyagot váltunk, tipikusan a poliamid helyett valamilyen ABS származékot, természetesen halogénmentes változatban. Egyetlen egy alaplapot tartalmaz a kötésszerelvény. Az alaplap két végén két gélblokk található, mindegyik gélblokk 2 főkábel és 8 leágazó kábel fogadására alkalmas. A gélt azért szeretjük alkalmazni, mert igazából kábelátmérőtől függetlenül bármilyen konstrukcióban tudjuk használni. Az alaplapról néhány szót. 16 darab hegesztést tudunk tárolni alapban, 2 darab osztót tudunk elhelyezni itt a két szélén, illetve a kábelköpeny rögzítéseknél a nagyon népszerű önzáró műanyag szalagos rögzítés helyett egy ilyen csavaros szorítóprofilt használunk, annak érdekében, hogy ez a szorítás 15 év múlva is szorítás legyen. A termékhez különböző járulékos, hozzáadott funkciókat tudunk biztosítani. Mielőtt még azokat megnéznénk, vessünk egy pillantást az alaplap hátoldalára. Ezen az oldalon érkeznek a főkábelek, ebben a térrészben tároljuk el az elvágatlan csöveit, a főkábelnek védőcsöveit. A főkábelek esetében a központi teherviselő elem kirögzítéséről is gondoskodunk, ugye mindkét irányból 2-2 főkábel, illetve ezeken a vágatokon az elvágott szálait, tehát a végződtetett szálait a főkábelnek, azokon a nyílásokon visszük át az előbb látott másik oldalra, ahol a szálhegesztések történnek. A lényege a dolognak, hogy egyetlen egy alaplapot biztosítunk minden funkcióra. Kábelvégződtetés, száltárolás, osztótárolás, mindenre. Nézzük a hozzáadott termékeket, amik azon a bizonyos csapnál egy ilyen forgómechanizmussal kapcsolhatók az alaplaphoz. Az első egy csatlakozó felület, 8 darab SCAPC csatlakozó egyirányú kivezetésére alkalmas, hogyha a kötésből 8 darab előfizetőt csatlakozóval szerelt módon kívánunk bekötni. Ugye a csatlakozás azért egyre népszerűbb Magyarországon, hiszen borzasztóan lerövidíti az előfizetői bekapcsolás időtartamát. Ezek a forgáspontok kapcsolódnak ugye arra a részre, és akkor ez egy ilyen kis felnyíló mechanizmussal hozzáférés biztosít a szálhegesztésekre. Ami ennél érdekesebb, hogy szeretnénk a csatlakozási megoldást inline verzióban is megvalósítani. 2 irányban fog biztosítani 8-8 előfizetői leágazást, tehát ha nagyon akarjuk, akár 16 darab ügyfelet is be tudunk ebbe a kis szerelvénybe csatlakozózott módon kapcsolni. Itt akkor a sűrűség adódik már, hogy ez a kéz hozzáférését befolyásolná a csatlakozóhoz, ezért van ez az elkönnyítés itt a csatlakozó tartó elemen, ugyanis mindegyik csatlakozó felfordítható, ezért van ez a kis perem, körmemet beakasztom, 30 fokba felfordítom, csatlakozok, visszaengedem a kötést. Tehát így lehet egy viszonylag nagy sűrűségű csatlakozó felületet létrehozni úgy, hogy aztán a csatlakozóhoz való hozzáférés is biztosított legyen. Minden egy kézben van nálunk, könnyen tudunk alapanyagot váltani, tehát ezt a terméket némi leegyszerűsítéssel, szigetelőnél nem kell az IP68-as egy társasházban a 8. emeleten, ugye nem kell egy IP68-as védettséget biztosítani, elég egy 65-ös védettség. Alapanyagot lecseréljük mondjuk egy ABS kompozit anyagra, halogénmentes verzióban természetesen, illetve a következő néhány egyszerűsítést végezzük, nem kell olyan szintű záróerő, mint egy IP68-as termék esetében, tehát egy olcsó, jól használható, szinti leágazó szerelvényt tudunk kialakítani belőle, ami akár, ha kell, irányonként 8-8 ügyfelet tud bekötni, komfortos SCAPC felületen.
Köszönöm szépen a figyelmet!